Minden reggel, ha Isten áldását szeretnéd, imádkozd ezt a 3 dolgot. 1. Uram, teljesen a kezedbe adom a mai napomat. Az életemet, a terveimet és minden döntésemet. Kérlek, vezess minden lépésemen. Hogy ne az én akaratom, hanem a te akaratod valósuljon meg. 2. Uram, beismerem, hogy nélküled semmit sem tudok tenni. Kérlek, uralkodj a gondolataimon, tetteimen és választásaimon reggeltől estig. Hogy mindig kövesselek azon az úton, amit te készítettél számomra. 3. Szentlélek, kérlek, tölts be engem, újíts meg és védelmezz. Ments meg a kísértéstől és a sötétségtől. És emlékeztes nap mint nap. Te mindig mellettem vagy, soha nem hadsz el. Ezt az imát fel is veheted hangfelvételként. És minden reggel elmondhatod újra. Ha mélyebben szeretnéd megismerni Istent, írd be Ámen. A Messengeren különleges, áldott üzenetet fogsz kapni. Kérlek, oszd meg az első emberrel, akit Isten a szívedre helyez.